Sziasztok gyerekek! Szó esett az előbb a megfelelő tálalásról, a dolgok megfelelő tálalásáról, és ugye miután megnéztem azt az illető hozzászólást a történettel, a szultánnal és az álomfejtőjével, a két álomfejtővel, akik ugye különbözőképpen tálalták ugyanazt a témát, nézegettem ilyen különböző képeket, ahol menekültek, a tengerbe fulladtak, és akkor eszembe jutott, hogy hát mennyire egyoldalú az a tálalás, amivel ma találkozunk, hogy a menekültek maradjanak otthon, ott helyben kell megoldást találni a problémájukra. Hát azok úgyis csak a jobb élet reményében kvázi mohóságból, kapzsiságból akarnak Európába jönni, behergelik őket mindenféle történettel, hogy itt aztán kolbászból van a kerítés, lakást kapnak, akik idejönnek menekültek, azok még lázadoznak, hogy miért nincs elég internet nekik, meg nem megfelelő az étel, és a többi, és a többi. És ugye mindenki arról az oldalról közelíti meg ezt a kérdést, hogy mi mit gondolunk, hogy ők miért jöhettek el, és senki se közelíti meg onnan, mert ez is a dolgok tálalása, hogy micsoda elkeseredettség kell, hogy valaki ott hagyja az otthonát, a hazáját, a környezetét, a nyelvét, a szokásait, a vallását, ugye iszlám országokból keresztény Európába jönnek. Képzeljük el, hogy mennyire elkeserítő állapotoknak kellene lenni. Ugye 1956-ban nagyon sokan diszidáltak ugye Nyugat-Európába, Amerikába, na de hát valahol egy hasonló környezetbe ment mindenki, épp a jólét érdekében, de ki lett volna az, aki mondjuk Egyiptomban diszidált volna, vagy éppen Szaúd-Arábiában, vagy mit tudom én, Tunéziában, vagy Marokkóba tevehajcsának menni. Ugye? Tehát nagyon elkeserítő, és onnan is meg lehet közelíteni a dolgot. Ugye én is nagyon fiatal koromban minden vágyam az volt, hogy kimenni Amerikába, USA, és ott a szelíd motorosok, és a lázadó fiatalság, és a jólét, amerikai cigaretta, lányok, szabad szerelem. Tehát ugye inkább azon gondolkozzunk el a menekültek kapcsán, hogy micsoda elkeseredettség kell ahhoz, hogy az ember rászánja magát, hogy ott hagyjon mindent, és még az életét is kockára tegye, mert ugye nagyon sokan a tengerbe fulladnak, hogy változtasson a körülményein. Ezen gondolkozunk el, gyerekek. Sziasztok, hello!